Egy spontán ötletnek köszönhetően ismét Boszniában kötöttünk ki, méghozzá a Konjuh hegységben. Igaz, nem húzamosabb időre, de egy napra is lehet programot szervezni. És milyen egy nap volt? Szóval most jelenleg ott állunk, hogy volt egy baleset, és a rendőr így állt egy darabig, aztán kiállt az autós elé, így széttette a kezét, hogy ő ezzel nem tud mit kezdeni, és mindenki forduljon vissza. Szóval most egy földes úton megyünk. Búza. Szüretelünk. 2,5 óra kocsikázás után meg is érkeztünk a Srebreniki várhoz. Bemenni sajnos nem tudtunk, mert még nyitás előtt voltunk, de a parkolás 2 márka volt, és a belépő 5 márka lett volna. A várat a 13. században építette a boszniai bánság, ami érdekesség, hogy a legismertebb ostromlója a Magyar Királyság hadserege volt. Miután a magyarok elfoglalták a 15. században, az Oszmán Birodalom ostromolta, majd a 16. század második felében tartósan oszmán kézbe került. Innen még körülbelül 1 óra kocsikázás után meg is érkeztünk a Ferrata helyszínéhez. Megettünk Tuzlának, itt vagyunk a Konjuh hegységnek a déli részén, és itt van egy Ferrata ott. Most sok minden innen lentről nem látjuk a lényeget, de erre fogunk most felmászni. És utána, ha minden jól megy, akkor megmászunk magát a Konjuh hegyet is. Mindez egy nap alatt, szóval eléggé... Hát ezt meglátjuk, hogy belefér. Nem vagyok benne biztos, hogy ez kivitelezhető lesz olyan könnyen. Itt van az útvonal terv. Ez a szikla, ez a kicsi, az ez. Most van fölöttünk. Ez annyira nem kicsi, mint ott. Nem. Meg is indultunk a pálya beszállójához, ami a kis erdőn vezetett át. Jó kezdődik. Karabiner, hátulját meg kell nyomni, csak úgy bírod az elejét is. Igen. Megnézed, itt van egy rögzítési pont. Igen. Falhoz képest egyel följebb, ott fönn is van egy rögzítési pont. Aha. Egy ilyen szakaszon egyszerre egy ember legyen, mert hogyha valaki véletlen megcsúszik, akkor ugye addig csúszol, ameddig meg nem fog a rögzítés. És ha van alattad valaki, akkor azt is elviszed magaddal. A karabinert azt úgy kell csatolni, hogy egymásra szembe. Szóval nem így, hanem mindig az egyik szembe legyen a másikkal. Hát már akkor nem tudod egyszerre leszedni így. Ja. Aha. A lényeg, hogy mindig legyen egy darab karabiner becsatolva. Azt, hogy mind a kettő a kezedben van olyan... legyen becsatolva, nem állunk így szanaszét mindenhol. Egyben van csatolva és egyet csatolsz mindig át. Egy szakaszon egy ember legyen. A többiek már itt meggondolták magukat, és visszafordultak az autóhoz. De jól is tették, mert ha már itt nehéznek látták a pályát, akkor mi lett volna feljebb? Ezt nektek is mondom, visszafordulni sosem szégyen. Úgyhogy innen ketten domával indultunk tovább. Azt, amilyen hurkot kötöttem ide. Mérges kígyókkal nem szórakozunk, úgyhogy ő elmegy arrafele, Doma meg arrafele. Szia! Itt megy mellettem. A Ferrátának körülbelül az első fele B-s nehézségű, és a második fele már C-s. Király! Konkrétan nem nincs hova lépni. Összesen 200 méter hosszú a pálya, viszont ebbe a 200 méterben van 150 méter emelkedés. Körülbelül 40-45 perc felérni a csúcsra, és lefele a kiszállás körülbelül 40 perc. Ez mondjuk magas.
Eljutottunk a felrátára. Asza volt. Az egész ötlet igazából szerintem tegnap előtt délben lett kitalálva, hogy ez ide jöjjünk, mert Bakukba mentünk volna, de ott már voltunk az Ákossal szerintem ilyen 8 pluszszor. Úgyhogy megjöttek a felszerelések, hétfőn megjöttek, kedden meg kitaláltuk, hogy akkor jöjjünk ide csütörtökön. Ja, meg nincs is messze otthonról. Ja, Ja. meg És 3 gondolom már- óra, 40 perc. Ja. Nincs 4 óra. Nincs 4 óra, szóval igazából mindenféleképpen megéri eljönni ide, hogyha van felszerelésetek és túrázni is szeretnek mellé. Gondolom észrevettétek, hogy a csatorna változott, mostantól Backpack Bounty a neve. Mert igazából lényegében a videókat nem csak én csinálom, de majd így elnézve a jövőbeli terveket, így elég a közel jövőben elég sok program lesz, úgyhogy gondolom sok videó is lesz. Persze ez mind rajtam múlik. Átcsatolok neked. Nagyon jó, köszönöm szépen. Csapatmunka. Eldobod a karabinát lefele. Oké, mehetsz. Jobbé! Na ez itt nagyon, aj de úgy. Ezen lógni egyet. Miután leértünk, ismételten kocsiba szálltunk, és körülbelül másfél órát utaztunk a Konjuh Nemzeti Parkig. Szóval megérkeztünk a parkolóba, ahol leraktuk a kocsit. Jó arc volt a parkőr és beengedett minket full ingyen, mert nem volt nálunk kávé. Még ott odajött és fordítozott, meg mondta, hogy merre kell menni, és a többi, aztán elengedett ingyen, pedig fejenként 4 márka lett volna, és azt mondta, hogy jó, akkor menjünk, most mehetünk be simán. A Balkánon egyébként mindenki jó arc, szóval ha normálisan kommunikáltok velük, meg ilyesmi, akkor nagyon-nagyon sok kedves ember van errefele. Az első célunk az Obik táborhely elérése volt, mert innen vezetett fel a legrövidebb út a hegyre. Idáig nagyon emelkedő sem volt, na de innen kezdődött csak a vicces rész. Először a Várda 791 méteres csúcsára kellett felkapaszkodni, és innen vezetett tovább az útunk a Konjuh gerincére. Amint a gerincre értünk, találkoztunk 2 helyi túrázóval, akik épp a Konjuh kör vége fele jártak. Ők azt mondták, hogy figyeljünk oda, mert az időjárás itt sokkal gyorsabban változik, mint az előrejelzésben. És ugye a helyekre mindig hallgatni kell, szóval elfogadtuk a tanácsot, és az időjárást jobban figyelembe véve haladtunk tovább. Jól is tettük. Igazából elindultunk lefele, mert egészen rossz időt jósolnak, meg itt már gyülekeznek a felhők is, amik így nem tetszenek. Végig a hegygerincén megy le az út, és azért az ilyen időben kicsit veszélyes tud lenni, főleg, hogyha villámlik is. Este 8-9-re volt jósolva a vihar, viszont úgy néz ki, jóval előbb jön. Úgyhogy csúcs az itt van mögöttünk, nagyon közel, viszont most ki kell hagynunk. Igazából a legszebb része megvan, az itt a gerinc, szerintem nagyon-nagyon jól néz ki. Amit még úgy érdemes tudni erről a helyről, Európa egyik legősibb feketefenyő tartománya található itt, és nagyon jól néznek ki. Körülbelül 900 méteren vagyunk, maga a Konjuh az 1328 méter, lenne még 400 méter szintbe, ami igazából már nem olyan sok. Hamar le is értünk a hegyről, ezután már futottunk is, mert az eső nagyon a nyakunkba volt. Kifele menet ajándékot akartunk adni a parkőrnek a kedvességért, de már nem volt ott, ezért otthagytuk neki a bejáratnál. Ezzel ennek a spontán kiruccanás végére is értünk, remélem tetszett, és hamarosan újra találkozunk.